Sziasztok srácok! Ebben a videóban fogunk csinálni, mint láttok a bokázni. És egy olyan videót hoztam el, ami hát ilyet még nem láttatok. Na, és amúgy kezdjünk is, nem akarok bezavarni. Hú, de szép ez a szálloda. Hát, inkább hoztam magammal pénzt. Anyám még kicsaptak a házból. Jó napot! Jó napot kívánok! Kérek egy kulcsot. Jól van, melyiket kérnéd? A 3-asat. Jaj, bocsánat. Köszönöm, mennyi lenne? 20 000. Tessék. Bocsánat. Engem kicsaptak a házból, és semmi pénzt nem hagytak nekem. Megkérem, hogy egy napig legyek bent. Jó napot! Jó napot! Kérhetek egy napig egy szállást? Igen. Van pénzed, mert látszik, hogy nincs. Igen, nincs. Akkor csak az 1-es kapod meg egy napra, és mennyi forintod van? 50 forintom. Tessék. Még az is elég lesz. Jaj. Bocsánat. Azt akarom mondani, hogy zárják be az ajtót. Oké. Milyen szép volt. Nézzünk. Inkább most ne erről álmodozzunk. Van ettől nagy bajunk is. Hát mit kérek itten? Semmi nincs. Akkor eszek. De szép enni van. Akkor mit kérek? Spagettit. Jó. Jaj. Amikor megette. Nagyon finom volt. Kár, hogy nincs itt anyukám. Jaj, bocsánat, hogy beléd mentem. Belém? Semmi baj. Jó van. De fura ez a gyerek. Jaj, a kulcsom itt maradt. Itt vagyok. Itt ki van bent? Jaj, de jó ez a film. Ez a kedvencem. Kár, hogy ez nem az én szobám. Valaki itt van bent. Az komoly, tesóm. Jó napot? Magam mit keresi? Jó napot, nem vagyok itt. Nem tudhatom, hogy miről beszéljem. De jó, inkább itt vannak a cuccaim. És holnap elköltözök. Hál' Istennek. Na, beteszem a cuccaimat, úgyis semmi nincs benne. Jaj, bocsánat. Ez ki volt már?
kulcsomat már nem elég, hogy vitelem már egy órája? Igen, bocsánat, semmi baj. Azt akarom elmondani, hogy miért furán néztél rám? Én furán sose. Pedig látszik. Mondd el. Majd elmondom reggel. Ok. Addig is szia. Szia. Ez valami már, ez már tudja a titkom. Úristen! Gyorsan elférlik. Gyorsan. Miért nem lehet bemenni a kádba? Várjatok. Mondjunk, hogy megzuhanyzott. Kész vagyok. Ma lesz a nagyon legnagyobb titkom. Jó napot már mi ilyen hamar? Ja, miért ne? Na mondd el, léci. Tényleg meg akarod tudni? Hát ha te akarod. Vigyázzam, azt akarom elmondani, hogy várjad. Igen, mit akarsz elmondani? Most mondd már el, bakker. Első szót. Szeszálj. Vagy mi van? Szeretlek. Sziopata! Tudtam. Egy nap úristen, el fogok késni. A kulcs is nem kell. Társas, semmi nem kell. Mondtatok valamit. Igen, mondjál. Bocsánat, hogyha így csináltam veled. Nem akartam. Amúgy meg én is. Mi? Tényleg? Igen. Végre, ami beteljesült nekem. Hát, igen. Jaj. Na, akkor tessék. Egy örökké minden. Gyere, mutatok valamit. Mit? Na, akkor kinyisson a szemem? Igen. Úristen, ez a mi házunk lesz. Ja, ez a mi házunk lesz. Akkor, várja. Itt a kulcs valahol. Itt van. Már megvan. Tessék. Ez itt a tiéd meg az enyém. De jó. Alszok, jó. Csak aludjál, nem baj. Én meg addig főzök. Valami van itt. Nincs. Üres. Nagyon rossz. Akkor én is alszok már. Egy órával később.
Inkább én főzök magamnak. Jaj. Oké, még egy. Jaj. Így né. Hogy hívjalak? Úgy is tudom a rendes nevőt. Sebi, gyere már, Sebi. Igen. Tessék. Ó, köszi. Hány órát aludtunk? Egyet. Micsoda egyet? Aha. Jaj. Ez nem igaz. Hát. Látod. Kedvenc tévém. Kedves urasaim, vigyázzanak, mert el van rabolva egy fiú. Vagyis elraboltak 100 gyereket, de azonnal nem tudtunk, hogy hol vannak. Ezért vigyázzanak, mozi. Kedvenc mesém! Este, amikor nem akartak semmit csinálni, csak valamit. Fürdök. Én is fürdök. Nem baj. Jaj. Hát igen. Tényleg együtt akarunk fürdeni? Ja. Akkor tessék. Jó, bocsánat. Hát jó. Én itt fürdök. Jó, én is. Én nem itt. Jó. Kicsit később. Jaj, de jó volt. Mert holnap veszünk fiús szobákat, jó? Jó. Jaj. Gépezünk? Ez az enyém. Ez az enyém lehet? Mindig is a tiéd. Ja, jó. Na akkor játszunk? Ja. Mehet? Menj. Na, én fogok nyerni. Én fogok. Amikor akartak valamit csinálni. Megmondtam. Na hát akkor ennyi volt ez a videó. Tetszettek, nyomjatok egy lájkot. Iratkozzatok fel. Holnap meglátszunk, hogy lesz-e videó, mert nem fáj a torkam, hanem beteg vagyok. Hát, a szerelmes pár most lett egynaposak. Na, sziasztok!